Kerti találkozóra hívunk minden verset kedvelő nézőt és hallgatót ide, a Bazilika tövébe, ahol az esztergomi színjátszókör megnyitja versudvarát József Attila születésnapján. József Attila, hidd el, hogy nagyon szeretlek. Ezt még anyámtól örököltem. Áldott jó asszony volt. Látod, a világra hozott. Az életet hiába hasonlítjuk cipőhöz, vagy vegytisztító intézethez, mégiscsak másért örülünk neki. Naponta háromszor megváltják a világot, de nem tudnak gyufát se gyújtani. Ha így megy tovább, nem törődöm vélük. Jó volna jegyet szerezni, és elutazni önmagunkhoz. Hogy bennetek lakik, az bizonyos. Minden reggel hideg vízben fürdetem gondolataimat, így lesznek frissek és épek. A gyémántból jó, meleg dalok nőnek, ha elültetjük a szívünk alá. Akadnak olyanok, akik lovon, autón és repülőgépen is gyalog vannak. Én a pacsirták hajnali énekében heverészek, mégis túljutottam a szakadékon. Igazi lelkünket, akárcsak az ünneplő ruhákat, gondosan őrizzük meg, hogy tiszta legyen majd az ünnepekre. Verses nyitánnyal idézzük fel Esztergom legnagyobb költőjét, Babits Mihályt, amint éppen kilép előhegyi kis háza ajtaján, az átszunnyadt hosszú tél után. Babits Mihály, introibó. Ó, dohos frissesség! Pincék és templomok frissessége! A ház télen át szundikázott magában, s most, ahogy kitárom ajtaját, az első vendég, aki megelőz, besuhan, akit magam előtt bocsátok, mint aranyruhás királyt, vagy mint templomba lép a pap dús pluviáléban, a fénypalástú nap. Belép a pap, belép, s mögötte zendül a kórus, bizsereg a sarjadás, lüktet a kakukkszó, s olyan ez, mint amikor tavasszal nyil a pince ajtó, s mozdulnak a borok. Ez lesz az én templomom. S úgy szököm ide, mint jámbor ős népség jutott a barbár harcok elől szent helyekre hajdan. Így mentvén bús kincseit és összeköbdösött szentségeit a hűvös falak között. S úgy teszem el magam, mint tetsz halott fakír, ki századokat is átszunnyad és kibír. Királyok lettek így fakirrá Indiában, kriptába szállva bölcsen, ha ellenségeik száma sokasodott. Tudva, hogy minden új ellenség keltén új ága nő koronájuknak. Ez lesz az én kriptám, pincém és templomom. Introibo. Körül mindent elönt a vadság, folytva, mint árvizek után a gaz. Tekints vermembe, nap. Borom él és forr. Itt rakom sorba hordóim, és gyógyul áhítatom. Künn zengnek sarjadó kakukkszavas misék, benn üdít eleven kriptai frissesség. Az Avantgárdról József Attila 1920-as években írt versei jutnak eszünkbe. A költő a munkáskórus ritmusát szelídíti meg hétköznapi, derűs hangjával. József Attila, fiatal asszonyok éneke. Pihés, huncud görbe állunk. Formás fejünk, fürge lábunk, szép, egyenes, fehér hátunk. Meg a szemünk, meg a szánk. Táncos, hajlós lángot rakunk,
sütünk, főzünk, s hogy az arcunk tüzesedik, a kalácsnak kényesedik, fényesedik fonatja. Kelleti magát a szél is, nyílnivaló gyönge mellünk tapogatja, jó szagunkat terelgeti, kerek szoknyánk emelgeti, lobogtatja. Takarítunk, törülgetünk, a hajunkat konyba kötjük, lépegetünk, úgy ringatjuk, mint kakas a taréját. Hűs derekunk hintázása, karunk-farunk hullámzása, mint harmatos magas fűben 10-20 kövér víggyerek, sivalkodva mesztelenül, ha rakáson hempereg. Hogy az urunk megjön este, mosdóvízzel, vacsorával, csókkal várjuk. Ingerkedünk, játszadozunk, csitítjuk, ha bajjal van. Egész éjjel ölelgetjük, s gömbölyödő kis hasunkat nézegetjük hajnalban. József Attila versében a Csodaszarvas útját és Duna-Tisza tájra érkezését követhetjük nyomon műsorunk zárásaként. József Attila, a Csodaszarvas. Ükös ükünk, ősök őse, ázsiai puszták hőse. Vágyat nevelt csodavadra, szarvast űzött napnyugatra. Űztön űzte kis sereggel, éjten éjjel, reges reggel, át az éren, át az áron, fegyveres népű határon. Csoda állat csak elillant, lombokon át, ha megcsillant. Csak a nyomát hagyta minden füves földön, fájó szívben. Az az előd nem volt boldog, s nem boldogok az utódok. Az őshaza odaveszett, de a vágy nem emlékezett. Hely, magyarok! Haj, szegények, hova űzni azt a gímet, aki hajtja belepusztul, asszonyostul, csapatostul? Az is, aki látta, végre hagyja immár békességbe. Tisza mellett, Duna mellett, az a szarvas itt legelget. Ázsiai nehéz szaga ázott pusztán füstöltova, s aranyszőre, mikor illan, gyári füstön által csillan. Kortyolgat az ég tavából, villó aggancsa világol, ágabog a tükörképe, csillagvilág mindensége.